Nagyon szép jó estét kívánok mindenkinek, sziasztok! Folytatjuk Gúlacsöcs történetét. Már elég régen játszottunk, úgyhogy folytatjuk is. A perui dzsungelben vagyunk még mindig, akármennyire is meglepő. Én már nem egészen emlékszem, hol tartottunk pontosan, de egy biztos, folytatjuk, ahol abba hagytuk. És megérzésünk nem csal, a perui dzsungelben vagyunk. Merre a menet? Igen, mert itt teljesítettünk, tényleg most már emlékszem annyira, hogy teljesítettünk, itt volt egy opcionális hely, amit itt teljesítettünk. Ugye erre kijuthatunk. Ez viszont két emberes. Jonah, help me with this. Jonah! On 3, 2, 1. Mondjuk, hogy sikerült fordítani a 3-2-1-et 1-2-3-ra? Hoppá! Húba! Na ez gond. Azaz. A mocskos. Az majom. Azt a rohadt! Egyből az akció közepébe vagyunk. A rohadt életbe. Nyugodjál le most már! Azt a rohadt életbe. A mocsok puma. Szedjük szét! Nem lehet szétszedni? Legalább a nyilaimat ad vissza. Jó van, neki a báj már. Are you okay? Help me with this. Megkóstolta a hátunkat viszont. Vagy csak megkarcolt, fele tudja. Your back looks bad. Ezért nem lehetett meghámozni eddig a pumát. I'm gonna go make camp. Nem néz ki jól a hátad, csinálok egy tábortüzet. Oké. Jonah a hős. Mit csináltunk abból a puma bőrből? Let me take a look at that. It's not pretty. Hát azt gondolom. Na mit teszel rá? You know, with everything we've been through recently, I've been thinking about my brother. I always try to protect him. From my father. From himself. But I lost him. You did everything you could. Úgy tudjuk. If I had been in the right place, at the right time, he would still be here. If I had eyes in the back of my head. You can't protect everyone. Thank you.
Megcsinálta a hátamat. Puma bőrrel kellett volna betakarni. I miss him. I know. My parents. I miss them too. I had a dream about my mother recently. Yeah? It was so vivid. When I was little, my father used to keep things from me. Hide things. About her, especially. Why would he do that? After she died, he thought they'd cause me pain. It didn't stop me from looking for them, of course. I still have so many questions. Your dad created as many mysteries as he solved. Így van. Szeretett a fater is létrehozni rejtélyeket. Dominguez said that he would use the silver box of his shell to remake the world. If you had that power, what would you do? Panic, probably. You wouldn't go back to when your brother was alive and be with him again. And lose everything else? No way. I like this world. It's not perfect. But everything I love now is in it. Érdekes. Ugyebár az egyik Tomb Raider filmben is szó van erről, hogy a Lara, hogyha így az idő hatalma a kezébe kerül, hogy esetleg az apjával találkozna újra, vele beszélgetne újra, de hogy az se jó döntés. Ugye mindig kérdés az, hogy a nagy hatalommal ugye sokan rosszra The használnák. adventurer Lara Croft must outwit the king, reach the forbidden tomb, and solve the mystery of the White Queen. The way will be fraught with trials. Lara, are you doing your math homework? Hát persze. The adventurer should not dally any longer. In a minute, Dad! Ó, kis Laraként. Bátor kalandor. The high walls of the castle beckon, taunting. Ez de menő. A zipline-nal elmehetünk oda. Baszki, de jó. Lara climbs out over a lake of bubbling lava. Itt még csak elképzelte azt, amit igazából később csinál. Strange beasts cross our hero's path. Hard to tell if they're bloodthirsty. Ez de menő. Our hero must be quiet to avoid alerting the king. Yes. I see. What does Lara have to do with any of this? She's in her room doing her homework. Majdnem. She hasn't much time. Ez menő ez a kis Lara. Mázd meg a kastélyt. The King's Guard will never expect Croft to climb the castle. Az egy dolog. De megmásza. Igen, nem annyira lányos dolog itt falakon It's taller mászni. than she thought. De hát a Lara az Lara. Hoppá. Our hero continues climbing, looking for another way in. Nem szakad le? Our hero spies another entrance.
Ez menő. Shoo! Go Menj on! innen! Hes! Young Lara confronts the extraordinary height and danger and pushes it from her mind. Még narrálja is a saját csíntevéseit. Ez is egy megoldás. Almost there. Igen, itt még nem lehetett átugrani. Na. Nagy nehezen, csak She recovered fölmászott. her footing and her goal. Now, onward to the Forbidden Tomb. Tiltott sír. These parapets are damaged. She'll have to squeeze through. She's so close. She can almost touch it, but an invisible force field stands in her way. There must be another entrance. Micsoda kilátás. Találj utat a sírhoz. Megtaláltuk az utat. Már csak oda kell jutni. At last, she spots a way in below. She will have to be careful. Ez egy létraszerű. Why do I do these stupid things? Shit! Jaj. Lejöttünk. Croft chuckles at her audacity. She's close now. Leestünk a házról. Hát jó. Túléltük. At last, she enters the Forbidden Tomb. Forbidden Tomb. Halom. By night, the great bat stole the queen at 30 north and 90 east. From her pen, she wrote her heart. With light, unlock her love's release. I wonder if the White Queen is lonely. Fehér királynőt kell megtalálni. The king and the White Queen. There's something in the shields. Meg lehet tekinteni az This erekig. enigmatic illustration, recovered from a cursed and empty mausoleum, might be what our brave adventurer needs to finally find the lost treasure of the White. És It a has másik. taken our hero years to... Ja, ez meg a térkép, amit csinál. The coordinates might have something to do with the globe. Mit mondott, hogy volt valami fok? This enigmatic illustration, recovered from a 30 cursed and empty észak, mausoleum, 90 kelet. might... Nem fordítva. Gondolom, hogy így kell talán. 30 észak. És 90 kelet. Meglátjuk, ez hátra működik.
Igen, ez már itt Ázsia, keményen. Menő ez a földgömb is amúgy. With light, unlock her love's release. It worked. Működött. És lett egy létra, amin föl tudunk menni. Itt is. Croft has entered the forbidden mezzanine. Tiltott She'll have to galéria. be careful. A Yatiri, a South American healer. A Yatiri, a South American healer. Do you know? A baby Tyrannosaurus Rex. I wonder if it lost its mother too. Levél apától az építő cég számára. Mindenféle maszk. No matter where you stand, these masks seem to stare at you. Animal skulls, an omen of death, and symbols of great change. Ez itt? This looks Mayan. Is it Kukulkan? I wonder who those two dogs are. This is from Colombia, a Xeno chieftain mask. I wonder if these eyes have seen El Dorado. I haven't seen some of these artifacts before. Ezeket még nem látta, legalábbis An párat. ossuary. This box contains the bones of the dead. I can't read the inscription. Ezeket mind felfedezzük. This is the kind of armor that the conquistadors wore during the Age of Discovery. I wonder what they found. Mindent is. A statue of an Ariki from the Cook Islands. 25th dynasty. The interior of the sarcophagus is incredibly intricate. Nagyon menő. This looks Greek? No, Persian. I wonder what she's guarding. Amit őriz. A Persian lioness. But someone stole her head. I wonder what she was looking at. Nőstény oroszlán feje nincs meg. The death mask of Agamemnon. Agamemnon Found in halotti Mycenae. maszkja. An African tribal mask, made of gold. Ashanti, perhaps. Need to find the White Queen. Ezzel kell valamit csinálni. Ezzel kinyitjuk a szárnyát. Hogy ez miért lesz jó, azt még nem tudom. Teljesen széttől Great a bat's wings unfurl. plafonon. És itt oldalt lejön valami, ahova nem tudok nézni most. Ó, és megvilágít valamit. Ó, a táblán. Need to find the White Queen. Fehér királynőt. Na de most kit hozzak oda? Ugye vagy őt tudom idehozni, vagy őt tudom idehozni. Hát mi van akkor, hogyha én őt... átviszem? Vagy elég, ha csak mind a két pozícionál egy bábú? Vajon? Nem. Need to find the White Queen. Nem. Vagy ide kéne... Várjál csak. És mi van, hogyha ide csinálok egy ilyet, hogy itt mind a három itt legyen egy sorban?
enged. És ide be. Ez se jó még. This is an old game. 2 shields and a Két white pajzs és crown. fehér korona. Could that be the White Queen? Ó. Hogy úgy kéne elrendezni? Ahogy meg kéne, igen, tehát meg kéne találjam a királynőt. Tehát nincs itt királynő a figurák között. Pajzsos. Egy darab pajzsos van. Nem, 2. Akkor őt visszarakom a helyére. Akkor nálam. Ó, már van egy sejtésem. Ugyanis innen fog előjönni szerintem. Mert itt van egy ilyen sávja, ahol ő be tudna csúszni ezen a sinen. Csak ezt... Need to find the White Queen. Csak hogyan tudom őt elővaházsolni? Itt az a kérdés. A Olvasgassunk. Byzantine scroll. Justice is the constant and perpetual wish to render everyone his due. Emperor Justinian. This is Egyptian, an evil eye box. The contents were meant to help sustain and provide for people in the afterlife. Ez a túlvilági kérdések mindig érdekesek. The Sun King, Louis Napkirály, XIV, igen. married Maria Theresa, ending a long-standing war between France and Spain. The poor queen, Maria Theresa, died a painful death, to which the king said, "This is the first trouble she has given me." Az igen. Ez mondjuk kemény. Király ilyet I mond. bet the poor thing could hardly see out of that chanfron. Hát igen. Szegény paci. Mid-14th century barding. Germanic, I think. I can't imagine how heavy those bardings were. Those poor horses. A quotation from Chaucer. What is better than wisdom? Woman. What is better than a good woman? Nothing. Érdekes, érdekes. The head of King David. From a shepherd to a king. Imagine that. The cup of St. John. The apostle had been given a chalice of poisoned wine, but after his blessing, the poison transformed into a snake, and he drank the wine unharmed. This is Igen. an old game. 2 Oda fog shields jönni a and a királynő. white crown. Valahogy elő Could kell... that be the White Queen? Ó, viszont... Aha, tehát most így megvilágítja. Lehet, hogy ez eddig is így volt. A földgömb megvilágítja ugye azt a címert, és lehet, hogy emiatt jött le ez a létre. Lehet, hogy akkor még itt fent van valami dolgunk. Előcsalogassuk. Need to find the White Queen. Mindjárt, mindjárt. Keressük a megoldást. Ezeket elolvastuk. Megoldáshoz viszont nem vitt közelebb. Need to find the White Queen. Vagy úgy kéne állítani a... De nem, mert a denevér szárnya így van jól. Hogy pont azt a 2-t. Tudok ezen még csavarni? Mert ha... Igen, tudok. Ja, hogy így egyáltalán nem is világít. Jó, akkor maradjon. Hogy tudnám előhozni a királynőt? És ha most csinálnám azt, hogy a földgömböt elfordítom, hogy valahova máshova menjen a fehér. 90-es. Aha, hogy egyből a létre már nincs is ott. Viszont így ki tudna jönni a királynő, viszont így nincs fény. És meg is áll itt egyből a dolog. Need to find the White Queen.
Most ők itt jó helyen vannak szerintem így. Hogy a pajzsosat kéne odavinni? Hogy ott 2 pajzsos van. Akkor lehet, hogy át kéne rendezni őket? Próbáljuk meg. Hogy a 2 pajzsos legyen ott. Viszont ahhoz... el kell ezeket egy kicsit odébb rakni. Igen, és akkor ezeket is odébb kéne tenni. Mondjuk így. Sőt, akkor őt mondjuk így. Ezt ide. Ezt oda be. És akkor most őt akkor mondjuk kivisszük ide. Jó, így egyből is tudjuk vinni, jó? És akkor most a 2 pajzsosat. Az egyiket visszük oda. Aha, mert lehet, hogy pont oda fogják vetíteni a fényt. Aha! The knight's shield reflects the light beam. Mondom én. És a másik pajzsba meg a másik pajzsos fogja. There she is. The White Queen. Ki kell szabadítani. I have to help her. Segítenünk kell neki, de hogy? Itt igazából, hogyha most elforgatom a földgömböt, akkor elvileg a létre az... Now I can free her. Igen. With light, Gyere csak. unlock her love's release. Amazing. Nagyon menő. Her heart pounding, our hero crosses the threshold into the unknown. These are Mum's things. Igen, ezért volt királynő, gondolom így mögötte. Ugye ez az anyukájának a holmia. The path was dark and is guarded by bats, said the Red Knight. The White Queen regarded him with a curious smile and said, Bats! I'm not afraid of bats. I'm not afraid of anything. Tell me about this. You and me are riding a T-Rex in Egypt. Where's Daddy? At work. Hát igen. Apa mindig munkában volt. Oh. Amelia, this is very, very important. I cannot abandon my responsibilities just on the third. You are always on the verge. Your obsession is destroying this family. Obsession. I'm upset. You are missing your daughter's childhood because you're always in some tomb on the other side of the world. Why can't you be happy with what you have? For goodness sake, you don't have to deal with it. Dad? Please, for goodness sake, you've got to understand. This is probably the most important one I've arrived at. Well, okay, what do? I have to... Dad? Dad!
igen, hogy elvileg nem öngyilkos lett az apja. Come on. Please, Dad. De akkor az anya lőtte volna le. Don't leave me. Míg az apa kezébe a pisztoly. Kis visszaemlékezés. Morning. So, Silver Crown Mountain? Yeah. I wonder what the jungle has in store for us today. Whatever it is, we'll handle it. Öltözék. Hey, it can't be worse than... Azt mondja. Jaguár császárnő mellénye. Igen, amíg majdnem megölt. Na gondoltam, hogy föl lehet venni. Előnyök alsótest, ellenség ébersége. Jó. Na, mondom én, gondoltam, hogy bosszúból fölvesszük hordani. Alsótest. Halkmozgás. Nagyon jó. És vannak ilyen teljes test. Wow. Kalandor. Angel of Darkness. A beszarás. És az eredeti. Az eredeti. Nem lehet csak 90 fokkal forgatni. Az eredeti gúla csöcs. Gyönyörű. Gyönyörű. Na. Igen, ezt vegyük fel, ezt így. Jó. Let's go. Ahol az ikrek tanácskoznak, találd meg kuvak valamit. Igen, most... Hoppá. Jó. Ó, igen, tényleg lehet ilyen izéket csinálni, ilyen mindenféle keverékeket. El is felejtettem. Healből azért tankoljunk fel. Jó, ez is ilyen két emberes. De remélem nem az lesz, mint az előbb, hogy én átmegyek, aztán megint jön egy puma, aztán megharap. Ó, most a Jonah megy erőre, mert tudja, hogy nincs ott veszély, mi? Na persze. Na persze. Oké. Okay. Feltűnően sok itt a gyógyító növény. Veszélyes. Jack naplója. Fa, az kell nyilakhoz. Nyilakhoz is. Nagyon-nagyon sok basszus a gyógyító növény, ez nagyon gyanús. Nem szoktam ennyivel találkozni útközben. Lesz ennek még bőjtje. Hopp! Van egy kis loot. Nézzük már meg. Viszkentyű. Fejlesztéshez jó lesz. Szóval a lépcsőn szerettem volna felmenni. Jó, ez a fa útban van, úgy látom. Na, fel tudunk menni, jó? Ezt megfeszítjük. És itt mik vannak? Plusz egy képességpont. Kin Chest térképe. Találd meg Kuvak Jakut. Alaptábornál fejleszthetek majd. Oké. There's a road.
Let's check it out. Hogy oda csúszik. Egész sáros. A puma bőr. Tiszta sár lett a puma bőr. Shit, Trinity, get down. Damn. Ó, Follow my lead. beragadtak a sárba. What are you doing? Get back. De sározta magát. You're the logistics guy, aren't you? I'm not the one who brought onto a bottom bridge. Oh, hold up! I got him! Hold on, you're friendlies. Keep your eyes open. Check back there. I'll do it. Put her right there. Make sure nothing can get through. I want this whole area sealed off. Yes, sir. If there's anything here, we're gonna find it. Ó, tehát, hogy itt tudunk a fal mellett menni. Aha, Jonah is teszi a dolgát. Ennek örülök. thing was serviced. This is rusty. Don't get distracted, Mendez. What are we looking for here? Anything that moves. Anything that doesn't. They still didn't find that relic. I'd love to be the guy that does. Me, why not? Be a hero. I'll be dead more likely. See? No thanks. I'll keep sitting here looking for hostiles. Jonah is Less talking, szépen more dolgozik. looking, gentlemen. Get off your asses. Yes, sir. It's quiet. What's your team doing? I'll check. Hagyjad We're csinálni. not paying them to sightsee. Ó, milyen fegyvere I'll have van. to go under. Yeah. We know there's a temple. What we're looking for is any smaller ruins we might have missed Wait. before. Okay. Durva. Pretty wet in there. I'm afraid if we move Azt it, we'll hittem, lose hogy it. ahogy lehajol, benéz ide. Race against it. Why didn't you test the bridge like I told you? Oh, I'm pretty sure we did test the bridge first. Fuck off. I'm not covering for you. Maybe we can pull it out. Okay, maybe. Let me think about that. We can take them. Oké. Együtt. You go left. I'll take these guys. What in God? Hide. Dave, Sammy. Those guys. I told them to test the bridge first. Gyönyörű. Son of a... Dave! Dave! Piff! Jonah, nem? Az hova fut? Hát jó. Volt nála pénz is. Bizonyítjuk. Merre ment ez? Aha. Hoppá. Innen is megy a... Sújt! És ebbe belehal. Lesz fegyverem. Oh, no, you don't! Így is van. Üss szét. Fuck you! Stop. Na figyelj. Thanks. You okay? Yeah. Take this. Na, pisztolyt is kaptam. Gépfegyvert is kaptam. I hope that's the last of them. That was close. Yeah. Új felszerelés. How'd they know to come here? I don't know. Gépkarabé. Not exactly the civilization I was hoping to run into. Nyíl. My arm is so Ő a itchy. That means gépfegyver. it's healing. I might have liked it better when it was injured. És a I pisztoly. know. I'm just trying not to think about my back. You know, my grandmother survived a tsunami in the 60s. What happened? She lost friends. Her family lost their business. But after that, she could feel things coming. Volcanic eruptions, storms, other things. De menő. Ez a barlang, beesik a víz. Égesd el az akadályt. Tüzes, igen. Aha. That did it. Ó, van itt hozzávaló is. Nagyon jó.
Ja, így tüzes, aha. Király. Süt volt, nincs. Rongy. Come on, let's go. Ez mi, olaj? Any idea what the twins in that riddle are? Could be anything. A pair of Vak, monuments or Jakó. mountains Elvileg ide or jöttünk. streams. I suppose we'll know it when we see it. Yeah. Nagyon dzsungeles ez a történet. Az figyelj, I micsoda see people muzsika. down there. Hope they're friendly. I'll let you do the talking. Meglátjuk, mennyire barátságosak. Hi. Do you know if there's a place nearby we can stay for the night? How'd you get so deep into the jungle? You lose your tour group or something? Túra csapat. There were some guys here before, looking for artifacts. You with them? Trinity. Definitely not. I need a break anyway. Come with me. Milyen jó sok I'm eszod sorry van. to ask so many questions, but the only B&B in town is my place. Oh, you can't be too careful. By the way, I'm Jonah. Abby, Lara. Come in, have a seat. Carlos, 3. Carlos. So, Kirakta Lara a cuccat. what are you here for exactly? Well, we were following a riddle when our plane went down. You mean it crashed? Yeah, And you just walked out of the crash? Robbanjak bele? well, you know, it was cruising pretty low. We are looking for Maya ruins. Maya? You know you're in Peru, right? Yeah, long story. Thanks. Well, you don't seem like a typical archaeologist. Oh, she's the archaeologist. I'm just a cook. Really? Yeah, Have you tried any of our local ceviche yet? It's a specialty. not unless it grows in the jungle. Oh, don't tell me you missed our famous fish trees. Na és Where did you segítesz-e? take this? Mexico. Why? Oh, I've seen this symbol before. Where? There's some ruins nearby, and a small rock with something like this carved on it. Do you mind if I take a look around? Be my guest, but I guarantee they're not Mayan. My people were Inca and proud of it. Why don't you rest for a while? Tarts szóval. I promised you a day off. Well, I'm not gonna say no to that. Have fun. Ott hagyja a csajra. Addig Jonah lefoglalja. Találjuk meg a romokat. Hello? Veled lehet beszélni? New here, eh? Get used to doing a lot of nothing. Although drinking and sweating helps to break up the day. You're not a local? No, I work a ship that blew into some rocks just outside town. Storm came out of nowhere, sunk the damn thing. Az élet kemény. You want to make a deal? Huh. Az figyelj. Üzletet ajánl. Hello. Are you here with the excavation team? No, just passing through. Okay. If you need anything, the market's in the middle of town. You can resupply before you move on. Thank you. My pleasure. Ez jó ötlet. Kereskedő. Be is jelölt a térképen. Nagyon jó. Te mit tudsz mondani nekünk? 2 years have been working up to never to ask her out. I finally do. And now, who is that guy anyway? Valószínű azt a csőt akarta randizni hívni, akivel a Jonah beszélget. Hát igen. Új alaptábor. Hol van a... Azt hittem, hogy itt tudok megpihenni, mint tábortűz. Te ki vagy? Hey, you want to know your way around Kuakyaku? Just ask me. Are you the local tour guide? I know where to go, and who to steer you clear of. I see. Best fish is on the dock, obviously. Tacos are best at El Licor de Cerdo.
but his beer is piss warm. I'll watch out for that. Oh, and Omar, stay away from that guy. You don't need his kind of trouble. Thinks he can just come to town and take what he wants. Right. Well, I'll be sure to keep an eye out for trouble. Keep them both open. Plusz küldetés is elérhető. Mi viszont erre megyünk. Itt labdáznak a srácok. Na nézzük. Jobbjad. Mit tudsz? Micsoda testcselek. Majdnem sikerült a bőr. Nem csak passzolgatnak. De kegyetlen. Beleszólhatok? Nem lehet beleszólni. Francba. I know it sounds silly. Na nem baj. Itt egy autót is tárolnak. Nincs túl jó állapotban. They've been working all night. Megbízó. And? Isn't that what they're paid for? Omar? Get lost. It's on. Shit, no. Now fuck off and let me watch the damn game. What is that? Mi az, hogy what is that? Az volt az Omar. Le lehet beszélni? Sure would be great to get these thieves out of here. Küldetést Everything ad, all right? gondolom. No, it's all terrible, as usual. These pillagers come to town, hire us to dig up our own relics, don't even pay us a living wage. And then they run off with them and profit. We are all desperate here. There's no work since Porvenir pulled out. We're sitting ducks. And I imagine the storm hasn't helped matters. What little we had is gone or underwater. I don't know what to do anymore. I have some experience with these kinds of people. Maybe I can help. I don't know what good it'll do. Did I catch your name? Laura. I'm Victor. If you want to talk to Omar, the executive lead tormentor in charge of theft and pillaging, he's in there. Thanks. Igen. Be careful. He doesn't like to be challenged. Miután mondták, hogy kerüljem el Omart, személyesen oda megyek. Meccset néz. Piss off, you're spoiling the reception. Milyen meccset néz? Hát ebből nem fog Who are you? kiderülni. Looking for work? Well, you're out of luck. We have enough people. Marco's in charge of HR now anyway. Yes, thank you. Do you know where he is? Where else? The bar. Markóval kell beszélni. Igen, most már több küldetésünk is van. Viszont a fő küldetés felé megyek. Legalábbis a célom az az. Te ki vagy? Just arrived, have you? Lucky. You missed a hell of a storm. I had a brush with it myself. A brush. The wind played hell with the surrounding jungle. Knocked down trees, took out the power. A couple houses collapsed. I'm sorry. It's not your fault. Unless you control the weather. Igen, én irányítom az időjárást. Oké. Igen, itt tudok sprintelni, és már is felejtettem. Jonah, I found Incan ruins, but I think the foundation of the temple is older. Yeah, Abby remembered where she saw that symbol. It's inside the temple somewhere. Great. Tell her thank you for me. I'm right here. You can thank me by not breaking anything. Ez nem ugyanaz a csár? Calling from under the earth. The voices. The old gods. Maybe you just need to rest. No. See for yourself. See where the breath of the gods rises from the womb of the earth. Listen to their pained howls. I hadn't noticed that. Where is this breath? You'll see. You'll hear it. Perhaps you can ease their suffering. Ez ugyanaz a csávó pedig. Hogy van egy ilyen sír. Aha. A titkokat fel lehet így fedezni a emberek által. Na, Jonah is eljött. Looks a lot bigger on the outside. What'd you do? Jonah, look. Ishal and Shakshal. The twins come together.
Laura, What? Abby said not to break anything. I'm not breaking it. I'm restoring the original. Someone was trying to hide it. Az igen. The twins come together before following the path of the living. It's been tampered with. Like that thing in Mexico. This must lead to the next clue. Go. I'll stay here. See what else I can find. Sounds good. Az ikrek találkoznak. Ó, értem. Arra azért jó erőben vannak. The twins. Life and death. Jonah, I found the temple. Great! Damn. Trinity already there, trying to blast their way in. I'm gonna take a closer look. Na igen. Nagyon menő. Ugye akár... halacskák! Erre megyünk, erre megyünk. Forward outpost. Status report. Operation Lone Wolf underway. Trucks en route. What's the rush all of a sudden? Dr. Dominguez is here in Peru. Is that good enough for you? Hi, Commander. Sorry, sir. Ezért le akartam jönni. Hogy tudok lejönni a végén? Nem tudok lemenni víz alá? Pedig itt muszáj lesz. Jó, hogy itt automatikusan lejön. Aha. Ott pont átférek. Hoppá! Those drones were unexpectedly heavy and sharp. Boat looks okay, though. I'm glad you're here. We have a problem. Jenny again? I'm on it. A generátor. Wants us to search underwater? He wants us to search everywhere. Obviously, we've been missing something this whole time. Man down! We've got company behind! Ezt nem jól csináltam. Nagyon nem jól csináltam. Úgy. Csücs! Ó, igen, és itt scale-elődik, hogy mennyi scale-elődik, hogyha egyszerre többet is fejlővéssel likvidálok. Valaki még itt valami nagyobb kaliberrel is lő. Így van. Nagyon jó, lúgolunk. Egészségnövény. Jó irányba jövünk. Laura, you okay? Kiválóan. Yeah, there's a Trinity base here. Hey, Jonah, what happened here? I said don't break anything. Hey, Abby, I can explain. I'll get back to you later, Laura. Magyarázkodj. Don't do anything crazy. Igen, a Laura nem szokott. Thank God. The storm barely affected the village. The epicenter was closer to the plain. But it could have been much worse. What have I done? Na igen. Na What if nézzük the meg az earthquake hits eszköztár. here? Hundreds of people will die. I need to find a way to stop it. Na, fejleszthetünk a fegyvereken. Jok. Mik vannak? Száműzött róka íja. Van még?
Ezüst csapás. Ez lenne a legjobb. Ezt... ezek csak... Ja és várjál, de erre nincsen viszont fejlesztésem. Kérdés, hogy az probléma-e? Csendes szúrás. Ez a hangtompítós kell. Őt fejleszthetjük is. Sebzés. Polírozott cső. Én kicsit máshogy néz ki itt a fejlesztési rész. Ergonomikus markolat, az mire ad? Pontosságra. Nagyon jó ötlet. Érzékeny ravasz, az a tüzelés gyorsaságáról. Elég sok mindent tudok fejleszteni. Fejlesztett kivető, igen. Újratöltés sebesség, polírozott tár. A végén még kimaxoljuk a pisztolykát. Nagyméretű tár. Extra kapacitású tár. Kimaxoltuk a pisztolyt. Na jó. Igen, eddig nem fejlesztettem semmit sem még. Na, puska. Aha, ehhez már nincsen tárgyam. Pisztolyra elhasználtam mindent. Nem baj. Legalább azzal most már nem kell. Ez... mire jobb? Mivel jobb ez? Strappabíró hegymászó. Mászás és harcra. Félelemfogásra. Hát akkor az legyen nyilván. Viszont van ez a másik fegyver, ami eleve jobb. Jó, akkor egyértelmű, hogy ezt fogjuk használni. De és képességpontom is van. 1. A kígyó bőrét elsajátítottam. Igen. Azt nem tudom, hogy melyek azok a... Aha, bagoly vacsorája. Nyílméreg, méreg kinyerések, pókokból, bogarakból. Rögtönzött késre van szükség. Azban ilyen egypontosakból szerintem nincsen nagyon olyan, ami még így jó lenne. Ezek már megvannak. A bőgőmem gyorsasága sosem csúszol le a peremek megrökadásakor. Ez jó. Nőstéróka rugalmassága. Igen. Ez jó, a bőgőmem gyorsasága. Ez kell. Ez kell, ez hasznos. Jó. Több pontom nincs. Mehetünk tovább. Papapa, ez itt valami. XP. Még egy pontot kaptam. Ez képességpont? Igen. Nice. Akkor... Still, if they're here, they're ahead of us. At least it means I'm on some sort of track. If Dominguez is right, and the sun is dying, I have to get to that box before... Meg kell keressük a szelencét. Fa. Nyílból csináljunk már egy párat. Úgy. Bár most a pisztolyt szeretném használni. Sárpocsolya. Átszázzuk magunkat. Igen. Mosakodj! When the recon team gets here, maybe they'll be able to tell us something. Igen, de elvileg így lehetne így bujkálni. This is Commander Rourke. Have you achieved lockdown? We're almost there. All access points are covered, and most of the barricades are finished. Almost isn't good enough. Secure the perimeter now, and make damn sure it's locked tight. Aye, sir. If I could ask, sir, what's going on? Recon team is en route. Rourke out. Hello. How many guys went down there?
ki volt benned. Nagyon jó. És egy emberke. I don't understand how this could have happened. Nagyon jó ez a sáros fal. Taktika. Too many structures in here. Még vannak. The sightlines are shit. Shouldn't we send someone down to look for them? Rourke was explicit. No search and rescue until the recon team gets here. But it's almost been an hour since last contact. The commander doesn't abandon his people. If he says wait topside, He'll be back soon. Probably. Majdnem észrevett. just went down and didn't come up. Ez menő, hogy nem vett észre. És hozzá fölmehetek meglátogatni? Aha. Nagyon jó. Nagyon jó. Ezt így csendesen sikerült. Ne essél le, kilútollak. Mégis nem esett le. Beakadt a lába, és itt most lóg. Leszettem. Na. Leszettem, ne lógjon ott egyedül. Okay, the perimeter's locked down. All we have to do is wait for the recon team. Doesn't it seem a little weird to you? There was a problem underground, but we're fortifying ourselves from a threat from overland. Seems pretty standard. If something did go wrong, we should assume it could be anything. We've got the temple covered, too. I don't know, man. It still feels like we went from an amber alert in the known area to a red alert all over the place. We've been overreacting to things. Itt ez tökéletes. Ketten vannak. Arra az megy ott körbe. Those were good men. They Are. are good men. Damn it, she's Something's up. I'll see what's up. Gotta investigate. Hello, szia! Ah, de jó volt ez így. Nagyon jó. Szépen mindenkit elraktam. Jonah, Commander Rourke is here in Peru. He ordered Trinity to lock down a dig site below an old oil well. You going to check it out? Yeah, I'll see what they found. Rourke was there with Zumau when Dominguez took the dagger. They must have figured out the next step to the hidden city. Igen, itt még bujkálhattam volna, de megoldottuk okosba. Hopp! Olaj. Jó. Mehetünk. Mehetünk. Azt hittem, hogy az vagy egy zipline, vagy valamilyen kötél, amit el tudunk kapni, de hát... Nem. Vizsgáld át az olajkutat. Ó, mászókötélen lógás. Ja, igen, már is felejtettem, milyen jó kis bugos volt ez. Jó, így már nem halunk meg. There's been a bloodbath here. What happened? Vérfürdő. Olaj. Textil. Égetések is zajlottak. Húznyák és toll. Térkép. Jó. Itt besüt a napocska, patkányok rohangálnak. De tüzes. Nagyon tüzes a hangulat. Hát jó. Ó. Jonah, I made it inside the temple. Nagyon menőn I néz think ki. we found something here too. Some numbers. I'm gonna clear it off. Mint egy sárkánynak a szája lenne. Talán Have to match the megomódjál. symbols. A szimbólumot össze kell rakni.
The numbers on the pillars look like the first half of dates. E-shell on the left, shack shell on the right. Igen. És mik azok a számok vajon? Have to match the symbols. Sorrendbe kell rakni. De várjál, de ott is van valami. Nézzük, mi történik. Erre nem is lehet. Mi változik? Mert nem látok semmi változást. Might be able to open these doors. Az addig oké, de... Aha. Mérges paukok. Tehát ez nem jó ötlet. És ha belövök oda egy izét... Igen, mondjuk nem néztem bele, hogy mi van ott. Mindenféle ilyen giliszták, meg kígyók, meg minden is. És ha belövök egy tüzes nyilat... Várjál, nincsen tüzes nyilam. Egy van. Hát, ez sokat nem segített, mondjuk. The numbers on the pillars look like the first half of dates. E-shell on the left, shack shell on the right. Igen, évszám, de milyen évszám kéne? Adódik a kérdés. Meg nem látok semmit, hogy változna a forgatástól. Mert ha látnék itt valami... Might be able to open these doors. Az igen. Mert ott szembe se látom, hogy bármi elforogna. Itt nem látok semmit, ha ezt forgatom. Itt se látok semmi változást. Might be able to open these doors. De hogyan? Haver. Ezen el kell gondolkodni. Ide nem mehetek csak úgy le, ezt már megtárgyaltuk. Ez nagyon fájt. Egyszerre a kettőt ugye nem tudom mozgatni. De miért nem történik semmi mozgás? Bágos lehet, vagy? Might be able to open these doors. Most azt is mutatja, igen, hogy elvileg itt valaminek történnie kéne. Egy pillanat, bekapcsolom a vészinket. Előző játékoknál az működött. Pa-pa-para. Igen, lehet, hogy az előző helyen. Aha. Teljes képernyős mód. Yes, yes, yes. Nincs az nem talál. De függőleges szinkronizáció. Próbáljuk meg így. Nincs történik semmi. Betöltöm a ellenőrző pontot, hátha. Ezt legfeljebb kiderül, hogy én bénázok, ami szintén benne van a pakliba. Vagy esetleg bug. The numbers on the pillars look like the first half of dates. E-shell on the left, shack shell on the right. Ez mind nagyszerű, csak
Elforgattam és nem történik semmi. Pedig valaminek itt mozognia kéne. Hogy esetleg le van valahogy fixálva, de... Nem értem. Azt mondja, hogy itt jöttem be, igazából itt hátrébb semmi dolgunk nem lehet. Besüt a fény a sárkányra, addig oké. Might be able to open these doors. De hogy hogyan? Vagy piciket próbáljak? Szóval az a baj, hogy nem látok semmit, hogy történne bármi. Ilyenkor nem tudom a kamerát sem mozgatni. És semmit nem látom, hogy változna. Legalábbis ha erre tekerem. Ha erre tekerem, másik irányba, akkor se látok semmi változást. Ez pont ugyanígy van a másik oldalon is. Hiába tekerem erre, vagy a másik irányba, nem számít. Csináltam egy ilyen lángoló nyilat, de... Might be able to open these doors. Might be able, azt én értem, csak egyelőre nem. Nem, azt se lehet így kilőni. Might be able to open these doors. Igen, mert ha ide lemegyek, az nem. És nem tudok gyorsan oda beugrani, se tovább. Nem. Egyből sajnos elkap az összes kígyó, minden. Mert gondoltam, hogy oda tovább megyek. Átbújok azon a lukon, de sajnos az nem opció szintén. Valami más megoldást kéne keresni. The numbers on the pillars look like the first half of dates. E-shell on the left, shack shell on the right. Ez mind nagyszerű, csak nem lettem továbbra se okosabb. Mi az, ami változik? Körbe se tudok menni, mert tűz van mindenhol. Felmászni. Azt se nagyon látom, hogy... Jaj! Azt se nagyon látom, hogy hol lehetne. Might be able to open these doors. Might be, igen, csak hogyan? Látom, hogy ki vannak jelölve azok a dolgok. Oké. Az nyilvánvaló. Might be able to open these doors. Csak én tekerhetem ezt akármeddig. Mi visz? Ha elengedem, visszaáll? Most direkt jobbra tekertem a jobb oldalat, és balra ezt. Semmi nem változott megint. Balra tekerem ezt. És jobbra a másikat. Nem tudom, így lesz-e bármi eredménye. Előre nem úgy tűnik. Na, próbáljuk
meg azt mondja, látom ezt az ikont itten, az itt is itt van. Illetve ugye van ez a ilyen pénzérméhez hasonlító ikon, az pedig itt van. Gondolom ezt kéne valahogy megfordítani amúgy. Itt a másik oldalon ugye ennek az ikonja található. És itt pedig csak egy darab pötty van, ami viszont így itt van. De az a baj, hogy itt van egy olyan érzés, hogy amúgy ennek kéne forognia itt ennek a pöttyös kőnek itt. És nem tudom, hogy miért nem forog. Nem akadályozza látszólag semmi sem. Might be able to open these doors. Nagyon érdekes. Na nézzük meg még egyszer. Sőt, lehet a főmenübe is kilépek és The vissza. numbers on the pillars look like the first half of dates. E-shell on the left, shack shell on the right. Igen. Most azt is megpróbáltam, hogy direkt annyi pöttyöt fordítottam. Köveknek kellene forogni. Igen, szerintem is. Szia Zsolti. Én is azt látom, hogy ugye ezt forgatom, és itt történnie kéne valaminek, de nem forognak a kövek. Úgyhogy főmenübe visszalépek, és hát ha. Ugye az automatikus mentés elvileg történt, ugye az alaptábornál is. Megnézzük, hát ha így visszalépek, jó lesz. Mert igen, gyanús, hogy azoknak kéne forogni. The numbers on the pillars look like the first half of dates. E-shell on the left, shack shell on the right. És még mindig nem forog. Nem értem. Rosszul csinálok valamit? Akár balra, akár jobbra mozgatom, nem forog a kő. Itt arra gondoltam még esetleg, hogy valami esetleg fogja, vagy fixálja, de nem látom semmit. Egyértelműen ezt a két kereket mutatja, hogy ezeket lehet forgatni, és nyilván a logika, vagy az én logikám szerint úgy működne, hogy igen, ezeket a köveket kéne forgatni, és azokból egy számot összehozni. De valamiért... És még látom is, hogy itt porzik. Itt, ahol tekerem, hogy igazából itt ennek mozdulnia kéne valamilyen irányba. Lépjek ki teljesen a játékból? Hát, azt még meg tudom próbálni. Azt én meg tudom próbálni igazából. Ami az előző Tomb Raidereknél viszont működött amikor a vészinket bekapcsoltam, meg visszakapcsoltam, akkor az működött úgy. Most azt is próbáltam, az nem működött, hogy bekapcsoltam a vészinket, azáltal nem lett jobb a helyzet. Megnézem. Ezen nem múlik. Ezen nem múlik. Úgyhogy igazából ezekben a Tomb Raiderekben ez egy problémám, hogy ilyen bugok vannak benne. Hogy ilyen bugok, hogy nem tudsz tovább haladni.
Tehát például most beléptem a játékba, és most kaptam meg egy achievementet. Tehát például nekem már ez is olyan furcsa. The numbers on the pillars look like the first half of dates. Ishal on the left, Shakshal on the right. És nem. És továbbra sem. Továbbra sem. Bármelyik irányba. Még egy olyat megpróbálok, hogy az előző alaptáborig megpróbálok visszamenni. Egyáltalán vissza lehet. Igen, ezt felfedeztük. Az élet temploma. From death to life, new moon to full, this temple serves as guardian to the silver box. Oké. És azt hiszem itt jöttem be. Kérdés, hogy vissza tudok-e mászni, hogyha úgy van. Mert itt ugyebár leestünk. Ha jól emlékszem. Igen, egy kötélen kellett, hogy lelógjak. Hát, itt ezen a rácsos dolgon nem igazán nyert mi. Haha. Igen, itt volt az a fal, amiről leereszkedtem a kötélre. Nem tudok vissza sem mászni. Na, ez a problémám. És nem tudok quick travelezni semmi. Hogy mondjuk... Itt van egy dokumentum, de nem is az a lényeg, hanem itt volt a tábor. Ide nem tudok visszamenni, mi? Ja, csak így nem lehet. Hello, Waffin. Na, kéne egy ötlet is, hogyha itt vagy. Szent Háromság jelentés, az ásatás. Azt nem kaptam el. Itt ezzel se. Ugye kilépés-belépés megvolt, vészinket kikapcsoltam, bekapcsoltam. És ha azt mondjátok, hogy forrognia kéne annak a két kőnek, de én is úgy tippeltem, hogy valami mozgást kéne végezzen. Nem tud mozdulni. Hát... Ugyanazok a pöttyök vannak. Ugyanazt az oldalát mutatja a kő. Tehát véletlen se random, hogy melyik oldalát mutatja. Miért nem lehet ezt forgatni? Ezt nem értem. Én megpróbálok ilyen grafikai beállítást, hogy hát ha az segít rajta. Igen. Tudom én, akár mondjuk ezt a RTX-es dolgokat, meg a exkluzív teljes képernyős módot is kikapcsolom. Aztán megnézzük, hát ha. Igazából kezdek kifogyni az ötletekből. Megtartjuk a változtatásokat. Sem, nem baj, most visszatöltök egy ellenőrző pontot, hát ha.
The numbers on the pillars look like the first half of dates. E shell on the left, shack shell on the right. És nem. És nem. És nem csinálja. Ez probléma. Ez rohadt nagy probléma. Ez kifejezetten probléma. Azt mondja, mit tudnánk még kipróbálni? Visszakapcsolhatom a V-Sync-et is, de eddig ebbe a játékban nem volt erre szükség. Újra töltjük az ellenőrző pontot. Az a baj, hogy visszább nem tudok menni. Mentésben, szerintem. The numbers on the pillars look like the first half of dates. E shell on the left, shack shell on the right. Nem mozdulik, nem mozdulik, egyik se, másik se. Bármerre tekerem ezt a kereket. Nem hajlandó, semmi nem mozdul. Jó, akkor igazából arra rájöttem, hogy a grafikai beállítás itt nem segít, hogyha mást állítok be. Ezt visszaállíthatjuk. Meg a V-Sync-et is akár. Jó. És nem. Próbáljunk egy olyat, hogy a főmenübe kilépek. Van-e esetleg ilyen sima betöltési mód, hogy nem a folytatásra megyek, igen, hanem egy játék betöltése. És... hát igen, ezek a maiak. Alaptábori mentés. Próbáljuk meg ezt. Próbáljuk meg ezt. Jobb ötletem per pill nincs. The numbers on the pillars look like the first half Ja, of hogy az dates. meg pont E shell on ugyanez. the left, shack De shell on ez the nem is right. alaptábori mentés. Nem. Nem. Az a baj, hogy az egy ilyen régebbi mentésem az meg gyakorlatilag a streamnek az elejé mentése szerintem. Ja nem, ez az alaptábori. Reméljük. Azon nem múlik alaptábortól, eljövök még egyszer ide, az nem egy nagy... Igen, az nem... volt egy akkora távolság, de ez az alaptábor. Any idea why we're sealing everything up? Because Commander Rourke said to hold the perimeter. No one goes in or out. I know that, smart ass. But do you know why? That's above my pay grade. When the recon team gets here, maybe they'll be able to tell us something. Jó, itt most nem fogok bujkálni. This is Commander Rourke. Have you achieved lockdown? We're almost there. All access points are covered. Nem tudjátok végigmondani. Nem tudjátok végigmondani. Tökéletes pisztolyom van. Felfejlesztettem. Tudod, ki fog veled itt szórakozni. Haladjunk. The perimeter's locked down. All we have to do is wait for the recon team. Doesn't it seem a little weird to you? There was a problem underground, but we're fortifying ourselves from a threat. Taking casualties! Something over here! Pay for the others. Kapott egyet, de ez kevés. Így várok. Na, szépen adjatok nekem. Lootot. Tőtényemet vissza. Jonah, Igen, Commander itt Rourke voltam. is here in Peru. He ordered Trinity to lock down a dig site below an old oil well. You going to check it out? Yeah, I'll see what they found. Rourke was there in Cozumel when Dominguez took the dagger. They must have figured out the next step to the hidden city.
Molotov koktél. Alkoholos rongy. És üveg. Hopp. Te még add ide. Jó. És igen, ide kellett bejönni. Igen, itt volt ez a... Itt csinálok egy mentést. Saját kézzel. És... Itt. Igen, hogyha vészinket használom, akkor a kötél sincs úgy bebagolva. Hát gyakorlatilag ebbe tudok csak bízni. Szent Háromság ásatása. There's been a bloodbath here. Bloodbath. Ebbe tudok csak bízni, hogy talán így nem lesz bugos az a rész. Jelentés. Attention, Dr. Dominguez. Possible entry point located for temple outside of Kwakyaku. Excavation equipment on... Nagyon jó. Itt volt még egy dokumentum. Aha, hogy itt lesz kincses térkép. Na, és akkor most ismét bemegyünk sárkány torkába. És megnézzük, hogy hát, ha most lesz olyan szerencsénk, hogy működik a történet. Nem bánnám. Ezt még egyszer felfedezhetem. Firka az élet templomáról, még egyszer. Na. És akkor most ugrik a majom a vízbe. Jonah, I made it inside the temple. I think we found something here too. Some numbers. I'm gonna clear it off. Számokat talált, és azokat a számokat kéne majd talán itt kirakni, amúgy. Találj meg a módját, hogy kinyissam. The numbers on the pillars look like the first half of dates. Ishal on the left, Shakshal on the right. Ezt már hallottam. És nem. És nem hajlandó. És nem lehet. Továbbra sem lehet. Most már az előző táborhelytől is megpróbáltam idejönni, és pontosan ugyanaz a helyzet. Legalább az a bug nincs, hogy a köteles leereszkedés, de az nem akadályozta legalább a továbbmenetelt, viszont ez igen. Might be able to open these doors. És az, hogy semmi nem történik. Szó szerint semmi nem történik. Hát ez probléma. Gondolkozom még esetleg, hogy lehetne kipróbálni. Mert így nagyon nehéz tovább jutni, még a játék is akadályoz. Jaj. Végén leesek itt a tűzbe. Tekerem én. Azon nem múlik. Semmi nem mozdul. Ezt a rohadt követ nem kell vele semmit se csinálni. Ami molotov koktélt láttam, hogy lehet valahogy csinálni. Csináltam egy ilyen tüzes nyilat. Az sem old föl legalább valamit, hogy... Nem. Arra gondoltam, hát ha elégeti azt, ami esetleg ott tartja a követ, de nem. Az árnyékot is próbáltam figyelni, hogy hát ha fölöttem változik valami, csak ugye a kamerát nem forgathatom oda. De nem, még arról se tudok beszélni, mert nem ez a helyzet.
És itt se változik semmi sajnos. Might be able to open these doors. Hát ez az, hogy csak talán, mert próbáljuk, de nem tudjuk máshogy. Ja, leküldök oda még egy ilyen tüzes nyilat a sok gilisztára. Olyan nagyon nincsenek tőle kiakadva. Szóval itt még rámászni se lehet. Gondolom leugrom a tűzbe, meghalok. Nyilván. Csak ettől The változik-e numbers on the bármi? pillars look like the first half of dates. Ishal on the left, Shakshal on the right. És továbbra sem. Továbbra sem. Ez pedig csak azért gáz, mert ugye ez nem opcionális küldetés, hanem kötelező sztori küldetés. Hát, úgy tűnik, hogy sajnos itt elakadtunk. Lehetséges, hogy játékbugból. Ugye ennek majd utána kell nézzek, srácok, hogy hogy van ez. Szerintem akkor most ennyi volt ez a mai stream, srácok. Legközelebb innen folytatjuk, és a legközelebbi alkalomra szerintem utána nézek, hogy hogyan tudnánk ezen túljutni. Ezt a bugot hogy lehetne valahogy kiküszöbölni. Ennek utána nézek, és akkor innen fogjuk folytatni legközelebb. Úgyhogy köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Tartsatok velem legközelebb is. Jó pihenést kívánok mindenkinek. Sziasztok!